Elkezdtük a mai napot. Beültünk a harmadik híres csokiboltba, amit nem fedeztünk még fel, de most igen. Ez a La Turista, azaz a turista. Itt most nem csokit fogunk enni, hanem megiszunk egy kávét, meg bevágunk 2 szelet tortát. Az egyik egy Patagonia, ami egy ilyen csokis alap, meg azon valami erdei gyümölcsös krém, majd meglátjuk. A másik meg egy klasszikus csokis, úgyhogy mégis fogunk valamilyen szinten itt is csokit kóstolni. És ezután meg felmegyünk ide az emeletre, mert itt van egy edzőterem, lemozogjuk gyorsan, nem, ez csak vicc. Ezután elmegyünk még a Csoki Múzeumba, ott is telezabáljuk magunkat csokikkal, meg megnézzük, hogy hogyan készül a csoki, és végül a nap végén elmegyünk a Campanario-ra, ami egy kilátópont, olyan, mint a Cerro Otto, csak ez nem az. De oda is fel fogunk menni, vagy a felvonóval felmegyünk és lejövünk gyalog, vagy fordítva. Úgyhogy ez a mai program. És nézzük a Patagonia tortát. Vastag csokikrém, vastag, igazából ez málna, meg egy ilyen zselatin réteg van a tetején. A csokikrém nem rossz, ez a málna, nem tudom, kicsit ilyen műanyag, a tetején meg teljesen műanyag. Kicsit ilyen, nem tudom, én többre számítottam ettől a helytől. A kávé meg szerintem olyan, mint egy normál kávé. Nem. A kávé az jó. A kávé viszont jó. Nem rossz ez a hely, de lehet, hogy egy csokiaik finomabbak, nem tudom. De azt most nem kóstoljuk meg. Illetve ezt a dulce de leche, igen. Ja, de reggelinek ez jó lesz. És lemozogjuk ezt a nagy csoki tortát, és ismét a főtér felé vetődtünk valamiért, és itt már készülnek a karácsonyra, nagyon díszítik a színpadot, ott már a bejáratnál a zöldbe borult az egész bejárat ilyen fenyőszínbe, itt meg van egy fehér karácsonyfa, ami itt volt már 2 napja is, de még mindig itt áll. Itt hétfőn kezdődnek a karácsonyi programok, ami december 8-a. De akkor mi már nem leszünk itt, mert akkor már a repülőn úton leszünk elcsaltemfele. Megkezdjük a délutáni programunkat. Elmegyünk a Csoki Múzeumba, megnézzük, hogy csinálják a csokit, iszunk forró csokit, ha lehet, aztán utána pedig felmegyünk a livegővel vagy felvonóval a Campanario-ba. És lesz egy szép 360 fokos kilátásunk itt a Bariloche-re, a tavakra, hegyekre, úgyhogy mehetünk így. És meg is jöttünk a Havanna csoki gyárba, és itt van a múzeum is, méghozzá a Havanna vállalatnak a csoki üzeme és múzeuma. Ugye tőlük már kóstoltuk az alfahort, ami top, és most megnézzük, hogy csinálják a csokit, és megkóstoljuk talán a csokijukat is. Úgyhogy indulunk oda. Meg is van a jegyünk, 5000 peso volt fejenként, 10 perc múlva kezdődik is, mert ez csak vezetett órával elérhető. Úgyhogy mindjárt megyünk, kóstolunk forró csokit is, és le is vásárolhatjuk a boltban. Bejutottunk, de nem szabad filmezni. Úgyhogy majd elmeséljük, milyen volt. Mégis értünk a múzeumon, tényleg nagyjából egy ilyen fél óráig tartott. Nagyon jó ismertetőt tartott itt a túravezető. Hát ez egy dolgozó hölgy, elég jól elmagyarázta a csoki történetét. Sokat nem tudtunk videózni, de azt megtudtuk, hogy a kakaóbabot ugye az egyenlítő vonalába eső országokba terjesztik legfőképpen Ecuadorba, Brazíliába, meg Közép-Amerikába, nagyon sok helyen. És itt Amerikában is megpróbálkoztak, vagy Argentinában is megpróbálkoztak vele, de nem jött nekik össze egy Misiones tartományba, mert ugye nem él meg ez a kakaóbab. Úgyhogy ide például a Havanna gyárba, a Brazíliából exportálják az alapanyagokat a csoki készítéshez. Ez meg a kakaó. Kakaó massza. És hát a kakaó. Nagyon jó kakaó illata van. A csoki készítésének eredetéről meg röviden igazából annyit kell tudni, hogy a maják fedezték fel először, hogy ennek a kakaónak van egy ilyen különleges íze, de ők ugye még nem cukorral itták, meg ették, hanem mindenféle fűszereket használtak hozzá, és úgy fogyasztották, meg az istenek ajándékának tartották, és ezért az áldozatokhoz is kakaoltak a kis kakaóbabokból. Aztán utána még az aztékok, ők már kereskedtek is,
a kakaóbabbal, pénzként használták, aztán jöttek ugye a spanyolok, ők is megkóstolták ezt a csokit, mármint a spanyol szerzetesek először, de ők azt mondták, hogy hát ez nem olyan finom, úgyhogy belerakták a cukornádat, vagy felöntötték egy kis vízzel, és így fogyasztották. Később elvitték Európába is, és ott az 5. Károly, ha jól tudom, ő megkóstolta, és azt mondta, hogy hát ez isteni jó. Úgyhogy ezentúl ezt inni fogjuk, de ez elsősorban elterjedni a gazdagabb réteg, gazdagabb osztály között terjedt el, és eljutott egészen a franciákig, onnét meg a németekig, aztán folyamatosan tökéletesítették a csoki recepteket, és ide Argentínában a csokit, vagyis hát Bariloche-ba a csoki gyártást, azt egy olasz úriember hozta el, a Frannoggio, talán így hívják. Ő alapította itt meg azt a csoki gyárat is, és tőle tanulták el igazából itt a Bariloche-ben és környékén a csoki készítés csinyát-binyát, és az ő leszármazottai alapították az összes mindenféle boltot, ami itt megtalálható a Mitra utcán, például a Turista nevezetű boltot, amiben voltunk, meg a Rapanóit is ők csinálták. Ja, meg még valami. Láttunk csokiból készült szobrokat is a múzeumban. Kegyetlen, hogy megcsinálták őket, nagyon jól néznek ki, és ilyen 100-150 kilós csoki szobrok, annyi csokiból készültek, és kiállítják őket, ahelyett, hogy megennék, most csoki szobrot csinálnak belőle, hát ezt meg kell enni, nem szabad ilyet. Szóval ennyit nagyon dióhéjba csoki történetéről, és most van 5000 pezós kuponunk, amit itt le fogunk vásárolni a boltba, a csoki boltba, Havannánál. Let's go! Le is vásároltuk a kis kuponjainkat, a csoki biztonságos helyen van a táskába, és várjuk a 20-as buszt, ami elvisz a Cerro Campanario-hoz, ahol megesszük a csokikat, aztán pedig felmegyünk a kilátóba. Vagy fordítva, vagy a kilátóba eszük meg a csokit, az még eldőlt. 20-25 perces zögykölődés után, de lehet, hogy volt az 30 is, tömött buszon megérkeztünk a Cerro Campanario aljára, és ott, ahol a buszok, vagy hát ahol a busz parkol, azon az úton kell felmennünk egy picikét, hogy felüljünk. Egy sí felvonó ez igazából, libegő, azzal fogunk felmenni a kilátóba. Az igazság, hogy van egy kisebb sor, nem? Az nem kifejező. De szerintem gyorsan lemegyem, úgy csak ott a jegyvásárlásnál állnak többen sorba szerintem. Ott már gyorsabban megy, ahogy mennek fölfele. Ja, meg is vannak a jegyeink, mert ez a sor igazából csak a felvonóra vár. A jegyet ez külön sorba kell megvenni, illetve most nem állt sor. A 20.000 peso egy-egy. A kettő összesen volt 9200 forint, ez magába foglalja a felfele utat, meg a lefele utat is. És 5-kor zár, most 16:30 van. Remélem sorra kerülünk. Megyünk, start! Oké, fenn vagyunk a széken, és megyünk. Azt a... Feljöttünk a tetején, most csináltunk pár képet, vagy videót, és most következik a csoki kóstolás. Na nézzük, ez ilyen zsákba macska lesz, a Havanna csoki. Finom, jó ez a csoki is, de szerintem a mamuskás eddig a legjobb. Jöttünk a legeslegmagasabb pontra, még itt volt egy lépcső, amin fel tudtunk jönni. Itt van a 360 fokos kilátó, hát majdnem 360 fokban. Be lehet látni ezt az egész térséget. Ott van a Victoria-sziget, ez itt a Lake Nahuel-Huapi, ez itt a Trebol Laguna, mögötte ott van a Sao Sao Hotel, ahol voltunk, onnét indultunk túrázni még 2-3 nappal ezelőtt, és arra a csúcsra mentünk fel, arra a kis dombra, azért most sokkal magasabban vagyunk, az pedig ott a Katedrál hegycsúcs, ami több mint 2000 méter magas, és az összes többi hegy is itt ilyen
1800-at karcolgatja. Nagyon gyönyörű innét a kilátás, megéri ide feljönni mindenképp. És itt a másik feléből pedig Bariloche látszik szépen. Ez a fehér pontot. Ez a fehér paca ott a sziget mögött. Egy sorban állunk, most lefele. Ez most már rövidebb sor. Nagyon szép. Ezt nem szabad kiadni valaki Bariloche-ban jár. Hát vagy ezt a Campanario-t, vagy az Ottót. Ha nyitva van. Mert ugye az most zárva van. De valamelyiket. Na, szerencsésen leértünk itt a felvonóval, ami most lefele jött. Mai nap az ennyi volt, és holnap folytatjuk, elmegyünk egy kicsit Európába. Egy újabb reggel, egy újabb buszmegállóban állunk, várjuk a 10-es buszt, amivel elmegyünk Colonia Suissába, vagyis svájci kolóniába. Nincs messze Bariloche-tól, és ez egy nagyon különleges hely. Egy órás buszút után, körülbelül egy órás buszút után megérkeztünk Colonia Suissába, vagyis hát a svájci kolóniába. Ez egy kicsi Svájc, Argentínában, Patagóniában. 19. század végén, 20. század elején érkeztek ide az első svájci német bevándorlók. 2 család jött ide, vagy telepedett le, a Goye, illetve a Spitzer. Kézműveskedtek, a sajtkészítést is ők honosították itt meg a területen, egymás között így házasodgattak, és így létrejött ez a kolónia itt. Ugye faházakat építettek, itt mögöttem van is egy Zürich étterem nevezetű kis épület. Mezőgazdálkodtak itt, állattenyésztéssel foglalkoztak, és ami miatt egész híres ez a svájci kolónia, mert van egyfajta ilyen sütési módszerük, ez a currantos, van is itt róla egy ilyen kis kép. Ez végül is a föld alatt sütik meg a húst a zöldségekkel, ezt még a mapucsék, ugye, akik itt éltek a területen, népek ezektől lesték el, és ők így továbbfejlesztették. Most itt a kezünkben nyomtak egy kis szórólapot, mikor leszálltunk a buszról, 40 000 pezóba kerül egy főnek egy ilyen currantos. Szóval ez egy olyan, hát közel 10 000 forintos étel egy főnek, nem túl olcsó. És még itt találunk kézműves vását, ez nem minden nap van, csak bizonyos napokon a heteken, például vasárnap, ma vasárnap van, úgyhogy így ezért jöttünk is el, mert ilyenkor készítenek currantoszt is, illetve a vásárba, kézműves vásárba is el lehet látogatni. Lehet itt kipróbálni a homokba sült húst a köveken, de ez 40 000. 20 000-ért viszont van vaddisznós hamburger, meg szarvasos. Meg is jött a kajánk, 2 hambi. Humpöa eggük. Mennyit fizetünk? Olyan 10 000 forintot a 2 hamburgerért, plusz a krumpliért együtt, nem is rossz. A boltban vettünk sörikéket, úgyhogy ezt fogjuk megkóstolni. Ez a vaddisznós. Nem kicsi, meg van benne minden. Na nézzük. Nincsen karakteres vadhús ide. Nem tudom, itt lehet, hogy Argentínában máshogy élnek ezek a vaddisznók. Nem annyira vadon. Inkább sima sertéshús. Nézzük a szarvasosat. Tele van sajttal. Már nagyon jót jelent. Nagyon jó íze van a húsnak, nagyon jó karakteres. Ez inkább vad. Ez inkább vad. Ez vad. Ez nem tudom, tiéd milyen volt, de ez ennek jó íze van a húsnak, meg nagyon jó szaftos, meg sajtos. Ez finom, ez a hamburger.
Na figyelj, és kértünk sört is, de nem akármilyen sört, hanem málnás sört. Hogyha már van málnás csoki, akkor legyen már málnás sör is. És amúgy nagyon finom, kicsit édes, de nagyon jó. És ami a különlegesség itt ennek a crafted beernek, vagy a kézműves sörnek, az az, hogy itt a Kolónia Suiszában, a svéd kolóniában kezdték el csinálni a sörfőzést. És onnét terjedt át itt a Bariloche és környékére is, és ilyen kézműves söröket csinálnak itt is, meg Bariloche-ban is most már, és finomak. Mondjuk egy ilyen pohár az 6000 pezóba kerül, ami nagyjából egy 1500 forint lehet. Szóval ennyire bárhol máshol is kapsz egy normál sört, mondjuk Magyarországon szerintem. Ilyen meg aztán simán lehet több is. De jó, finom. Hűsítő, meleg is van, jól esik. Megettük a hamburgerünket, megittuk a kis sörünket, úgyhogy most elindulunk a tópartra, méghozzá Perito Moreno tónak a partjára. Kicsit belelógatjuk a lábunkat a Gletscher vízbe, vagy a Gletscher tó vízébe, vagy lehűtsük magunkat, mert elég meleg van és elég rendesen tűz itt a nap. Úgyhogy nézzük meg, milyen a part. És megvan a svájci plasa, azaz a svájci strand. Nem fúj a szél, és mennyire jó, hogy nem fúj a szél. Amikor megjöttünk, nagyon fújt a szél. Nem olyan meleg a víz. Nem. Sőt, mondhatnám, hogy hideg. Elég hideg, igen. De frissítő. De van, aki fürdőzik. A madarak is fürdőznek. Nem csak a madarak. Itt mások is vannak, akik fürdőznek. Bejöttünk ide az árnyékba, ami igazából egy ilyen bozótos. És élvezzük a kilátást a tóra, ami gyönyörű. És bele is dugtuk a lábunkat, és így most elviselhetőbb a meleg. És hideg a tó. Hideg a víz. Másik fele az melegebb volt. Egy pár napja, amikor voltunk. De jó. Jó, szép ez a tó. Sokan vannak itt. Mondjuk itt van egy kemping is. De jó hely. Ott csónakoznak, szapoznak, kajakot is lehet bérelni. Amit akarsz. Van egy kis büfé, ott sört is lehet inni. Jó, kavicsos a partja. Úgyhogy hát az összes tónak én a partja itt. balettozni kell. De jó hely. Úgyhogy most itt csillezünk egy picit. Ott meg vízisíjelés. Ó, tényleg, vízisi is megy. Indulunk a strandról, vissza a svájci kolóniába. És onnét meg a buszra. De nem tudom, hogy melyik buszra, majd kitaláljuk útközben. És fagyi nélkül nem lehet elmenni innét, úgyhogy még egy fagyit betolunk, mielőtt nekivágnánk az útnak. Kell az energia. Erdei gyümölcsöset eszünk. Erdei gyümölcs meg csoki. Finom van a csoki. Az erdei gyümölcs is jó. Benyomjuk a fagyit, és nekivágunk a 6,5 kilométeres útnak, ami a főúthoz vezet. Na figyelj, megyünk az úton most egészen oda, ahol tegnap felszálltunk a buszig. Onnit megy a 20-as. Igaz, hogy innét a svéd kolóniában megy a 10-es, de az csak 17:40-kor jön. De addig meg simán kiérünk a főútra, és egy csomó érdekes dolgot is láthatunk. Úgyhogy megpróbáljuk megtenni ezt a 6,5 kilométeres utat. Nagyjából 1 óra 20 percig fog tartani, de lehet, hogy megállunk még közben egy-két érdekes helyen. Hát, ha látunk valamit.
Na, elérkeztünk ide a Colonial Suiza táblához. Ugye onnét jöttünk, elsétáltunk egészen idáig, és itt látjuk, hogy 1895-ben alapították tényleg, szóval még a 19. században. És akkor még Bariloche-ba csak egy ilyen gyalogos vezetett itt az erdőkön keresztül, ma meg most már az úton tudunk itt sétálni, illetve akinek autója van, az meg vezetni. Na, de most arra fel fogunk menni, és itt lesz egy híd, meg egy strand. Lehet, hogy lenézzük a strandra. Megvan a sör, irány a strand, megyünk le. Ugyanez az a tó, ahol eddig lógattuk a lábunkat, csak másik oldala. És a híd is megvan, csak most egy kicsit pihenünk. És le is értünk a strandra. Szerbeszat. Iszunk egy szerveszát, és a Zsófi úgy van, hogy belemártózik még a vízbe itt is. És hogyha már meglátogattuk a svájci kolóniát, akkor egy-két szót ejthetünk a németekről is, pontosabban a nácikról is, akik ugye második világháborút követően elmenekültek ugye Németországból, és nagyon-nagyon sokan erre így Dél-Amerikában és Argentínában találtak menedéket. Van is egy teória, miszerint Hitler és felesége Eva Braun nem lettek öngyilkosok, hanem ide menekültek Argentínába, pontosabban itt Villa Langosturától még egy kicsit északabbra van egy ilyen kis villa-szerűség, mint az ott, és hogy állítólag ott élték le maradék kis életüket. Aztán döntsétek el, hogy ebből mennyi az igaz. Az viszont igaz, hogy itt Bariloche-ban, vagy hát itt Bariloche környékén nagyon sok náci tiszt telepedett le. A leghíresebb, azt hiszem úgy hívják, hogy Pripke, valami tiszt volt ő, az 1990-es, 95-ös újságcikk buktatta le, itt dolgozott egy iskolában nagyon sokáig. Aztán kiderült róla, hogy hát ő egy náci háborús bűnös. Úgyhogy Argentína, legalábbis ez itt a bariloche-i rész, ez erről is nevezetes, hogy ilyen náci háborús bűnösök leltek itt menedékre. És ott van, ahol tegnap voltunk, a Campanario hegy. Most már közel vagyunk a buszmegállóhoz, mindjárt odaérünk. Pusgyi! Szerintem elérkeztünk a buszmegállóig, ami ott van arra. Többen is várják itt a busz, és azt mondták, hogy megállít a 20-as. Úgyhogy ha jön a 20-as, arra föl fogunk szállni, és elmegyünk egészen Bariloche központig. Aztán belerogatjuk a lábunkat a hónallal a Juputóba. Noel Uapi. Abba. Vissza is érkeztünk ide Bariloche-ba a tópartra. Ez egy kis nyugis befejezése lesz a bariloche-i kalandoknak, mert aztán holnap indulunk tovább. Délre, El Calafatéba, meg El Chaltenbe, ami sokkal-sokkal délebbre van, mert repülővel kell mennünk, mert ha busszal mennénk, az még egy ilyen jó 20 órás buszút lenne, szóval nagyon messze van. És fiú, egyébként neked hogy tetszett? jó hely Bariloche szerintem. Nekem tetszett. Olyan friss a levegő, tavak, hegyek. Nagyon sok mindent tudsz csinálni, jó. Nagyon jó szerintem. És az a poén az egészben, hogy ez még csak egy szeglete ennek a patagóniai résznek itt Bariloche környékén, amit láttunk, mert itt még van a 7 tó, meg el lehet menni Villa Langosturába, meg el lehet menni San Martín de los Andesbe, meg még El Bolsonba. Ez kicsit délebbre van, úgyhogy nagyon sok minden van még, amit nem láttunk. Úgyhogy lesz majd miért visszajönni. De ez is nagyon szép. Ez is nagyon szép volt Bariloche környékén. Ha csak itt Bariloche-ra van ideje az embernek, simán el lehet tölteni itt egy hetet, hogy mindig új dolgot lát az ember, mert tényleg nagyon sok mindent lát. Ja. Úgyhogy folytatjuk a patagóniai útunkat holnap. De előtte még
amit nem csináltunk meg eddig, Beledugjuk a 7 tó egyikébe a lábunkat? igen, Jó. még egy picit. Megnézzük ezt a tavat is, hogy milyen a hőmérséklete, meg beledugjuk a lábunkat, és holnap indulunk tovább. Na, sziasztok! Sziasztok! Köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben a részben is. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Instagramon is megtaláltok minket, ott még több érdekes sztorit osztunk meg az utazásunkról. Kövessetek ott is minket!